Minden ember számára a gyerekkor egy varázslatos világ. Még akkor is a történelem viharos telepúját rajta. Azt mondják, hogy a második világháború volt a legszörnyűbb dolog, amit átélt az emberi faj. És én ekkor születtem Budapesten. Egy légbolton pincében 1945 elején. Anyám is annak örültem, hogy vége a háborúnak, és annak, hogy megszülettem. Szétlőtt terek, lerombolt házak köszöntöttek engem. Kövek és törmelékek között volt az első játszóterem. Azt mondták a szüleim, hogy felszállhatunk, és nem baj, a romokon kell egy új világot építenünk, mint a nyugalom és békén. Az 50-es évek sokak számára ismételni másoztak, de számomra boldog gyerekkori évek jelentették. Ugyan csak burgonyát tettünk és sokszor fáztunk, de ezt testvéreimmel mindig mókásan fogtuk le. A nyarakat nagyszüleimnél Portugál mellett anyám töltöttük. A jelen világra való feleszmélésem első emlékeimmel számított. Ezért nyaralós a szülőként, mert van
van, megcsináltam, oda támasztottam a bárhoz. Miért vagy ilyen szóta? A papáik megtiltották, hogy veled találkoznak. Hát ez jó, az észre is előfordulja. De engem nem érdekelnek a papáik. Engem csak a szüleim. Gyere, viszlek, guruljuk egyet. Gyere! Most ők szépen vannak a láb, és teszünk a napoknak, napit a láb. Gyere, minden, igaz, csapatátszva elfelejtek a lettam veled. Sose van, éreztek a lettam veled. Kiállás, villanó és a napvitel. Gyerekkorom emlékeztetek a találkozású voltás. Ebben a korszakban minden felnőtt ember a másikra. Így gyerekek legtöbbször átudtak ezeket a korlátokat, és csak boldogok és szabadok akartunk lenni. Jó volt gyereknek lenni, de hazudnék, ha azt mondanám, hogy sohasem féltem. Ezek senki az 56-ban történt. Az emberek lelkéből pilóban valami mélyen alapon indult fennáll az emberben, és ez megjelentett. A kiszámítható szabályok helyett jött a bizonytalanság. Eddig, add oda a ceruzádat, szeretnék rajzolni vele. Nem adom oda. Lehet ez különben is az enyém. De meg miért végeztál rá? Az enyémet az osztálytársam elvitte magával, mert ott van a színes ceruzát is. Nem adom oda. Hagyd el békén. Gyerekek, vezessünk egy kicsit. Tudtátok ki, már régi határnál. Anya, ugye a hat nem lehetik rá, mert ezt a változó számot utána lehetőkettel is volna. Tiszta hülye vagy én. Azt a bácsi azért törték le, mert puskája volt. Apának meg nincsen puskája, meg mi sem akarjuk, hogy legyen neki. Anya, éheskedek és félek. Nem fél kicsi, mindjárt napra és holnap játék, mindjárt. Megjött apa, hozott krumpli. Az egész városban felfoglalás van, mindenfelé lőnek, hol estek ellen utcán. Azt mondják, hogy az oroszok még a házakba is belőnek. Nagy hívét kinevezték miniszterre. Tudod, hogy tudnak krumplicelni. Miket beszéltük össze-vissza, hasonlóan halálban. Apa, a Tamás el akarja megcsinálni szervezámon, holott ez az enyém. Szóljál rá, hogy nem piszkáljon elvileg. Irigyek, a vörös öltöt vigyen el. Mit mondtál? Sokáig tartott, míg befejeződtek a harcok Budapesten, de még már nagyon vártak a végét. Aztán jött egy új vezető, Kádár János, aki ismét békét ígért nekünk az egyik május 1-én. Apámtól tudom, hogy ő volt az, aki beírta az oroszokat. Szervezett ünnepségeket, ahol minden üdítő, sört és ősű volt. A 60-as években kezdett kinyílni a szemem. Egyre inkább éreztem a rendszer korlátait.
mindig megmondták, hogy mit tanuljak, mit csináljak, mindenbe beleadott az osztályfőnököm, az igazgató, aki mindig azzal jött, hogy túl hosszú a hajam, hogy ne hallgassam a Big meg a Scarlett, hogy ne felessék meg, fogjam be a számot. De azért voltak szépen működöm is. A Balaton nyaralások, okkolások, lányok, zenek. Ez volt a minden szabadságom. Az egyik balatoni tisztáborban találkoztam újra gyerekkorom régi ismerősével, Anna Marival. Nem gondoltam, hogy a különleges mégeivel nézd a szép a balatoni naplemente. A tengeren biztosan szebb lehet. Én el fogok menni ebből az országból. Ebből a Kószfészekből. Megint nem vettek fel az orvosi egyetemre. Egy felét fogok felrendezni. Elmegyek Amerikába, és kutatok össze. Én ezeknek nem leszek orvos. Azt hívám, hogy találunk a helyet ebben a világban. Ebből az országból csak te hiányozzál nekem. Ígérj meg, a változatlan helyzet az ő. Megígérem. Anna Monika következő évben nyugatra viszi el. Ezt onnan tudom, hogy Bécsből vagy Bostonból küldött képeslapot nekem. Aztán családot alapítottam, majd terveződtem, hogy én meg itt fogok élni. Sokat változott az ország néhány év alatt az 50-es évekhez képest. Volt már nálunk is Coca-Cola, divat lett a vízene, nyugalom és béke volt. Kádár János egyre szerette többet. Főként, ha nem gondoltunk, hogy az októberi napokra, temetett távolakra, nagy imlének. De eljött az igazság pillanatra. A 80-as évek végén változások kezdődtek. 1989. júniusában újra temettünk szegény Nagy Imrét. Október 23-án pedig Magyarország ismét köztársaság lett. Ezen a nemzetes napon ismét találkoztam kedves régi ismerősömmel. Ünnepélyesen bejelentem, hogy az országgyűlés által módosított alkotmány kihirdetésével a mai napon 1989. október 23-án országunk államkormánya és neve Magyar Köztársaság. Tamás, te adja azt, nem hiszem, hogy megtisztel. Amerikában mindent elértem, amit elérhettem. Lett pénzem, autóm, családom, jóvoltásom. De hiányzott valami az életemből, ezért jöttem haza. Nagyon örülök neked. Gyere, maradjunk valamit. Már biztosan te is éhes vagy. Oké, Tomás. Hamburgert vagy hotdogot kérsz? Nekem mindegy, de jó, hogy legalább lehet választani. De a szabadság nem az, hogy hamburgert vagy inkább hotdogot vehetek, hanem az, a béke van, és az egyik ember nem bántja a másikat, ezért vagy az. Neked mindig igazad van, Tamás.
lehetetlen ezen az ünnepélyen beteg. Zsoli bácsinak és Ági néninek, akik segítették, hogy ez a műsor ilyen szép legyen. Én azt hiszem, azt mindnyájan megértettétek, hogy mit ünnepünk ugye a október 23-án. Azt akartam mondani, hogy a mai napon, de hát ma még nem október 23-ban. Talán a kicsik is megértették azt, hogy amiért 56-ban a magyar fiatalok ugye harcoltak Magyarország függetlenségért, szabadságáért, az az 1990-es években, tehát nem is olyan régen, ugye 20 évvel ezelőtt vált valóságá, ugye akkor nagyon sok magyar fiatal meghalt, illetve a Regina által megszemélyesített fiatal hölgy is ugye külföldre menekült, de ugye tudjuk, hogy azért nem volt hiába való az a harc, amiért ők akkor harcoltak, mert Magyarország független lett. És nektek is szeretném megköszönni, mert az ünnepi kezdetekor fellépő kis kavalkád, én azt hiszem, hogy gyorsan megoldódott, és utána pedig tényleg, hogy figyeltelek benneteket, és tényleg, hogy nagyon figyeltetek a műsorra. Ez az is bizonyítja, hogy jó volt és értettétek. Úgyhogy nektek is köszönöm az ünnepének ezt a megható hangulatát. Szeretném megkérni a délelőttös kollégákat, hogy miután a gyerekek visszamennek az osztályokba, néhány percre jöjjenek be a tanáriba, és a napközis nevelőket szeretném